Fámt a vezérpróba. ...47,4 másodperc. Fejlődés minden szempontból. Éljen közlegény! Most te jössz, Kowalski. El kell érnem az egyéni rekordom. Na gyerünk! Jó, a saját tempódban. Felkészül. Lássuk, 46,4 másodperc. 1 másodperccel jobb nálunk. Szuper! Várj, mi? Nem! 1 másodperccel rosszabb a tavainál. Ez valami tévedés lehet. Ismétlünk. Pihenj meg 1 másodpercre, vegyél mély levegőt. Negatív! Ide? Na, időeredményem? 46,5 másodperc. Kapitány, ez most rosszabb. Lehetetlen, megismétlem! Ide? Hát, ez hiba határon belül van. Mára befejeztük. Szép volt, emberek! Mondom, ide! 3/10 rosszabb. Ismétlünk, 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 ismétlünk! Lehetetlen! Az akadálypályát bugázom, mint a jó blászt. Bogázod? Bláz? Kapitány, miért beszélsz hirtelen úgy, mint egy hippé? Megmondtam, fiam! Semminek semmi értelme! Ne vágj be, mint taxis az ebédjegyre. Ez csak egy buta akadálypálya. Buta? Szórakoztat a bukásom? Igen, közlegény! Korábban is mondtam, most újra elmondom. A vezető legyen fizikailag magasabb rendi. Mi a maró? Parancsolj! Ennyi! Meghirdetem a Fámtot! Fámt! Fámt! Én is ennyire lennék döbbenve, ha tudnám, hogy mi az a fámt, amiről le kéne döbbennem. Fámt közlegény! Fizikai állóképességmérő teszt, amivel bebizonyíthatjuk, hogy alkalmas vagyok-e vezérnek. Ez egy ősi pingvin rituálé. Végre kell hajtani 3 herkulesi feladatot. Elmozdítani egy jéghegyet, kicselezni egy sarki ragadozót, és elviselni a hidegek hidegét. Vissza kell menned egy erőpróbára az északi sarkra. Ki ér arra rá? Megtalálom a New York-i megfelelőt, Rico. Előlépnél a távollétemben? Hát jó. Nem? Kowalski, te vagy a főnök. Jó, ha úgy gondolod, kapitány, akkor én leszek a főnök. Csak átmenetileg. Kowalski nem gondolja... Most már Kowalski parancsnok. Arra az esetre, ha parancsnokká léptetnének előkészítettem a lehetséges forgatókönyvek és ellenintézkedések kézikönyvét. Forgatókönyv 1, alattomos támadás. Élesítenem kell az érzékeim, mint az icipici snékkéseket, hogy egyé váljak a Fámtal. Nos, hol a francba találom egy jéghegyet? Semmi. Fékezd magad. Fék. A kézifék. Gyerünk! Egy megvan. Nem értem. Egyáltalán nem értem. Nikóval vagyok. Azt hiszed, hogy ezek lehetséges forgatókönyvek? Az erősen felfegyverzett Lamantin támadó egység bevallottan ritka, de a fehér liliomnak is fekete az árnyéka. Nekünk nincs is liliomunk. Bocs a zavarásért, látta valamelyiktek Julian királyt, kihagyta a 345-ös kiwi fondűjét. Tájékoztass, Morris. Mi van? A hatalomnak vannak előnyei. Ő felsége? Julian király, jól érzed magad odabenn? 52-es forgatókönyv. Harang alá szorult emlős. Híha, mi volt az esélye? A fiúk küldetésen vannak. Kivárom itt, amíg szükségük lesz rám. Na végre! Köszönöm! Felséges úr, hogy tudtál beszorulni a harang alá? Hosszú soda van annak! Elolvasod a hamarosan, hát... túl hangos vagyok. Végrehajtották az akciót nélkülem? Hát ez jó dolog, de nem térek el a Fámtól. Második próba provokálni és kijátszani egy ragadozót.
A jegesmedve fókát teszik, ez természetes. A fóka pingvint, iktassuk ki a középsőt. Edd meg ezt a pingvint. Ja, kettes próba végrehajtva, már csak egy van. Újabb küldetés? 853-as forgatókönyv. Katasztrofális ormánygubanc. De tényleg mindenre gondoltál? Mint egy vezérközlegény, mint egy vezér. Jesszus, köszi srácok! Még az arcom se kellett lerobbantani hozzá. Ügyes vagy, Kowalski! Erre törekszünk, mi parancsnokok. Eredményre végleges károsolás nélkül. Erre törekszünk, mi parancsnokok! Miért kell püfölni a fámat? Van rá okom, Fred! A csapatomnak nincs szüksége rám! Kowalski félreállított! Nem vagyok alkalmas vezérnek! Hát, arra jó vagy, hogy ártatlan fákat püfölj, az valami, azt hiszem. Kit akarok átverni? Hogy parancsolhatnék? Még a fámtot se fejeztem be, hiszen hol találhatnék jéghideget a nyár közepén? Fagylalt! Persze! Hülye fa. Oké, ha meg tudom enni fél perc alatt, túléltem a hidegek leghidegebbikét. Lássuk! Bám! Jaj, ne! Lefogy az agyam! Lefogy az agyam! Leküzdöd a fájdalmat! Leküzdöd a fájdalmat! Kapitány! Akarom mondani, kapitány! Mi történt veletek? Várj, ne mondd meg! Kowalski felrobbantott titeket? Talán mégse vagy olyan menő parancsnok, Kowalski! Tudtam! Igazság szerint épp ellenkezőleg. Marlene lakhelyén árvíz volt. 1403-as forgatókönyv. Csak meg kellett fagyasztanunk a vizet a fagyasztósugárral, és egy berobbantott lyukon leereszteni. Kowalski parancsnok zseniális tervének részeként. Hát ez csak azt akarja mondani, kapitány, hogy... Meg se próbálsz építeni, értettem? Nem kellek már ebbe a csapatba. De ezt nem a fámt bizonyítja be? Biztos, hogy majd... Elbuktam, oké? Ez volt minden agylefagyások anyja. Te sokkal jobb parancsnok vagy, láttam. Kapitány! Rico, füstbombát kérlek. Nem akarom. Nem parancs volt, hanem kérés. Hangsúly a kérleken. Mi történt? A kapitány kilépett. Ki van itt? A kék tyúk! Rico! Annyira kiszámíthatóak vagytok. Most, hogy eltüntettem a vezetőtöket a képből, reménytelenek vagytok. Várj! Te csináltad ezt az egész... Képkap, és most nem dőlök be a csábos páváskodásodnak. Ó, azt mondod? Gyönyörű csirke kisasszony. Befejezted. Ez életem sztoria. Nem értelek, miattad lépett ki a kapitány? Igen, megterveztem és végrehajtottam. Kolosszális! Megbügyköltem a stoppert, hogy rosszul mutassa a kapitány idejét. Tudtam, hogy a kapitány csökkent önbizalmával, azonnal buta pingvin fámtért kiállt. Ezután kiválasztottam Kowalski kézikönyvéből néhány ostoba forgatókönyvet, hogy úgy tűnjön, mintha sikeres parancsnok lenne. Várj! Mindegyik meg volt rendezve? Na, egyértelmű. Azt hiszed, van olyan hülye, aki magától bemászik egy harang alá. Igen, Julian! Csak idő kérdése volt, hogy a kapitány meglépjen, és titeket elkapjalak. Ügyes a csaj. Ott, és most itt vagyunk. Most Kowalski fagyasztó sugarával megfagyasztom az állatkertet. Egyedüli bemutató állatként olyan figyelem irányul majd rám, hogy saját valóságsót kapok. Híres leszek attól, hogy híreskedem, és megválasztanak a nagyszerű Delaware állam szenátorává. Bár nem úgy volt, hogy elnök akarsz lenni? Most kicsit reálisabb célokat tűztem magam elé, oké? Lehet, hogy a legtöbbjét megúszod, de Delaware... Hogy van? Delaware! Ne szóljatok semmit! Nem a könnyes Isten hozzád miatt jöttem. Csak elviszem a kedvenc bögrémet. Ennyi. Most, hogy magamhoz vettem a bögrét, már itt sem vagyok. Miattam ne aggódjatok, itt van nektek Kowalski parancs. Hé, mi ez a ég? Kapitány,
A kék csirke volt, visszatért, ő termelte ki az egészet. Persze, tudtam, hogy Kowalski nem lehet jobb nálam. Mi? Neked nem kéne itt lenned. Ki mondja, egy őrült tyúk? De kiléptél! Hiányzott a bögrém. A bögréd, nem számoltam a véletlen előtörő szentimentalizmusoddal. De nem számít, ez lehűti a lelkesedésedet. Nem! Ez egy kis hideg! Ez fagyasztósugár, extrém hideg, éjszaksarki hideg. Pontosan! Készült a fagypont alatti lövedékekre, kisanyám! Jó, hogy visszajöttél, kapitány. És a fagyasztósugár elviselésével kiálltad a harmadik próbát. Jobb vagyok nálad, ex-parancsnok Kowalski! Teljesítettem a fámt, felpörgettem magam, vezér vagyok! Ide, fiúk, és ez parancs! Vagyis nincs, kérem! Magyar hangok. Revicki Gábor, Kerekes József, Katona Zoltán, Fekete Zoltán, Forgács Gábor, Faragó András, Magyar Bálint, Makai Andrea, Bertalan Ágnes, Kocsis Marian, Papucsek Vilmos, Pipó László. Magyar szöveg Moduna Zsuzsa, hangmérnök Bőm Gergely, vágó Vűns Attila, gyártásvezető Németh Piroska, szinkronrendező Nikodém Gerda. A szinkront az SDI Media Hungary készítette, produkciós vezető Koleszár Emőke.